az udvar a felsős mászókával és az alsós mászókával és a focipályával is. Ott raktam a fa tetejére egy falusit. És ott a 2 kémény, itt a kis udvar, ott a napmadár festmény, a tornaterem falán. Itt ez a kis helyreindulós mondóka. Itt az... Itt az aula, meg a porta, ahol nincs senki. Itt erre a felsősök vannak, szerintem legtöbben. Ez itt az ügyelet, ami a kis udvaron lenne. Itt a mosdó, szapant is nézd meg, ahol nincs semmi. És ott egy szappan. Itt az ebédlő, meg a kis ebédlő, ott az ajtó. Ami itt most apa elkerült. Itt a büfé. Ez itt a tornateremben a bejárat. Itt a tornaterem, ami gigászi lett, mert az is. Erre lesz az osztálytermünk. Itt most jobbra. Rá kell menni a lépcsőre, ami jobbra van. Ez most itt a könyvtár. Eléggé sok könyv van ott. Akkor most már tényleg fel kell menni a lépcsőre. Jobbra, és itt az osztálytermünk. Csak apa, zárd be magad mögött az ajtót, mert ha bejön a zombi, akkor ez nem lesz jó. Shift. Shift? Igen. És mindenki itt van. Még trédelni is lehet velük, de nem arra szántam, hogy kereskedjünk. Ott van saját magam. Itt meg a kivetítő, ahol egy keretet elfelejtettem. Ott a számítógép, itt a nyuszistankönyv. És még több nyuszistankönyv. És ott hagyott uzsis doboz a szünetből. Ez a láda ott nem érdekes. Azt a hordót még meg kéne nézni. Ezt saját magamtól trédeltem.